150. Ugye nem kell kívánnunk 150 darab buzában, mert... Nem, csak 25. 25. Nem látom a sor végén. Remélem, nem a nyugatiba állnak be. A vadi új ízlék. Mercedes buszok. Hozzá ez a hangot is veszünk? Aha. Azt megörődne, légy szíves. Hosszú a sor. Még jönnek. Lehet, hogy 150 kellene egyetlen. Hova mehet? Andrásnak tetszeni fog. Biztos. Nem jön ki az Andis, ez a baj. Végig ülhette volna a sor. Na. És elfogytak.